Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Konyhánk YouTube csatornáján. Ugye vasárnap van, vasárnap délután szoktuk feltenni a műsorainkat, de ez most nem egy főző műsor lesz, mint ahogy látjátok. Nincs étel kikészítve, én csak is megszokott logós pólónkba vagyok, hanem felvettem egy ilyen kis ünnepi öltözéket. Igen, kicsit elmosodik az ember, mikor ezt meglátja. Na de most karácsony alkalmával akkor nem is főzünk, mert láthattátok már az elmúlt hetekben karácsonyi ételeket feltéve, meg már régebben is. Most csak inkább egy pár szót szólnék. Kellemes ünnepeket szeretnék kívánni majd. Ebbe a mai rohanó világba azért álljunk meg sokszor egy kicsit, így a karácsonyi kapkodással például, mert nem jó ez a nagy rohanás, ez a nagy stressz, mit főzek, mit vegyek, kinek milyen ajándékot vegyek, mekkora legyen az ajándék. Az a baj, hogy én szerintem a karácsony elment egy olyan irányba, hogy sokszor überelni akarják egymást az emberek, hogy ki mit bír megvenni a másiknak, és ezért akár sokszor adósságba is viszik magukat. Ugye ez mindenkinek a személyes dolga, hogy ki mit vesz, vagy ki hogyan csinálja, de azért ne így önfejűen, vagy meggondolatlanul szaladjunk bele dolgokba. Ugye a karácsony a szeretet ünnepe, ez az ünnep az, mikor sokszor összejön a család, vagyis csak erre az alkalomra tud összejönni a család. Én nagyon sokat voltam külföldön éltem, és sokat karácsonyoztam úgy egyedül, vagy úgymond család nélkül. Az ottani kollégákkal, vagy barátokkal voltam. Na mindegy, az lényegtelen végül is. Akkor térjünk ki a karácsonyi menüre. Ugye, ami itt nálunk lesz, ja, bocsánat, még annyit megjegyzek, hogy közösségi oldalakon is szoktam most, hogy ki mit főz karácsonykor, kinek mi a karácsonyi menü, és más mindenkinél. Van, ahol ez a szokás, másoknál az a szokás, harmadiknál egy harmadik szokás van. Én például eddig minden évben csináltam töltött káposztát, most azt kihagyom, de csak azért, mert több helyre is megyünk vendégségbe, és mindenhol töltött káposzta lesz. Tehát azt most kihagyom. Mint ahogy kihagyom a húslevest is, amit már láthattatok a csatornánkon, amit pulykanyagból készítettünk, úgy tettük fel a videót, de ugye azt is lehet készíteni, akár sertésből, marhából, szárnyasból, ki miből szeretné. Fogok még készíteni egy harcsapaprikást, afrikai harcsafiléből, amit pár hetet tettünk fel, kapcsos jutódós tésztával. És még fogok készíteni egy régebbi videónkat, amit régebben tettük fel, ezt az ételt, savanyú káposzta ágyon egy fűszeres tarját. És most nem csinálok olyan nagy főzést, mert ahogy láthattátok, levest is mindig 4-5-6 literre szoktam csinálni. Vagy csak annyit csinálok, amelyik karácsonykor elfogy, nem akarom itt pakolgatni a fagyasztóba, a hűtőbe. Persze, aki többet csinál, az fagyassza le, hogyha le tudja, tehát ne kelljen kidobni ételt, mert az nagy vétek én szerintem, finom ételt kidobni a kukába. Tehát én most csak annyit csinálok, amennyit el fogunk fogyasztani karácsony alkalmával. Utána is lehet főzni, tehát nem lesz ezzel gond probléma. És hogy ki mit főz, ugye az mindenkire rá van bízva. Van, ahol vannak megszokott szokások, van, ahol minden évben más. Sőt, egyre nagyobb divat az, hogy ételt rendelnek különböző vendéglátóegységekből, éttermekből. Ami persze megkönnyíti az ünnepi készülődést, nem kell órákat a konyhába dolgozni. Hát végül is karácsonyról ennyit szerettem volna mondani. Esetleg egy kis felsikével, ha megengeditek, megajándékozlak benneteket. Végül is ez nem egy vers, nem egy dal lenne,
csak énekórán arra kaptam ötös, hogy a tár meg a titit le tudtam írni, vagy a hangjegyeket, kottákat, de már arra sem emlékszem, mikor volt már, az majdnem 30 évvel ezelőtt. Na mindegy, ezt a dalt már az egyik kedvenc zenekarom is feldolgozta, és nagyon sokan ismerik itt Magyarországon. A címe az, hogy a Ajándék, de olyan 78-79-ből való maga az eredeti dal. És azért is szeretném ezt elmondani, mert ugye a videóinkat feliratozni is szoktuk, és hát ha nézik külföldiek külföldön, és valamit át tudunk adni nekik is ezzel a kis dallal. De én most akkor szavalva mondom el, az eredeti előadó a Piramis Együttes volt, és a Zora dolgozta fel, egyik kedvenc rockbandám. Tél volt, hó esett, és jöttek az ünnepek. Gondolkoztam, mit is adhatnék neked, amit csak én adhatok, amiről te is tudod, hogy igazán én vagyok. Minden gazdagságom a hangok és szavak, és néhány általuk kimondott gondolat. Egyet elmondtam neked, és ha igaznak hiszed, mondd el mindenkinek. Kívánj a szónak nyílt utat, és a dalnak tiszta hangokat. Kívánd, hogy mindig úgy szeressenek, ahogy szeretnéd, hogy szeressenek. Csak arról énekelek, amit igaznak hiszek, és csak akkor szól neked, ha te is úgy hiszed. Hisz te is úgy élsz, ahogy én, te is azt álmodod, amit én. Legalábbis úgy szeretném. És akkor szasza után szabadon, a világ bármely részén élsz, és bárki vagy. Kívánom, legyél ma kicsit boldogabb. Kívánj igazi ünnepet, kívánj igazabb életet, békés karácsonyt mindenkinek. Azért remélem ezt a régi magyar tanáraim látták, és akkor most elmondhatják, hogy már megélte foglalkozni ezzel a gyerekkel valamit, hogy egy verset el tudott mondani. Na, akkor nem is untatlak tovább benneteket így Szenteste napján. Még majd ebbe az évbe jövünk egy főzős videóval, meg szilveszterre is lesz valami kis rövidebb videó. De még el nem felejtem, vagyis el is felejtettem, mert nem hoztam magamnak semmit. Szóval egy pillanat és itt vagyok. Na, vissza is tértem. Szóval még egyszer kívánok boldog karácsonyt, kellemes ünnepeket mindenkinek. Továbbra is fogunk majd jönni főzős videókkal. Kövessetek be, ha tetszenek a videók, illetve megosztást és egy lájkot ugyanúgy megköszönünk. Iratkozzatok fel a csatornánkra, és találkozunk legközelebb is. Addig is vigyázzatok magatokra, minden jót. És hogy mire is iszunk, megmondta a Grinch, jóság és szeretet ennél fontosabb nincs. Kellemes ünnepeket, sziasztok!